Szeretettel köszöntök mindenkit! Ma török vörös lencselevest mutatok be, amely tökéletesen beilleszthető a vegán és a teljes értékű növényi étrendbe is. Mutatom is a hozzávalókat. 400 g vörös lencse, egy nagy fej vörös hagyma, 3 gerezd fokhagyma, 3 darab sárgalépa, körülbelül 5 evőkanál paradicsompüré, vagy egy egész paradicsom, só, bors, egy biocitrom reszelt héja és leve, valamint 2 teáskanál apróra vágott mentalevél frissen vagy szárítva. Ha friss paradicsomot használunk, akkor ezt tegyük aprítóba, és daráljuk meg. Öntsük egy nagyobb lábosba. A hagymákat és a répát pucoljuk meg, tegyük a gépbe és aprítsuk fel. Kanalazzuk ezt is a paradicsompüré mellé. Sózzuk, borsozzuk, tegyük fel főni. Közben reszeljük le a citrom héját és facsarjuk ki a levét. Ne felejtsük el a zöldségeket megkavarni. A lencsét mossuk át, és adjuk a párolt zöldségekhez. Öntsük fel körülbelül 2,5 liter vízzel, majd fedő alatt hagyjuk puhára főni. Időnként kavargassuk, és ízlelgessük, hogy elég sós-e. Ha nem, azt pótoljuk ízlés szerint. Ha megpuhult, tegyük hozzá citroméjat, citromlevet és a mentát is. Főzzük így is további néhány percig. Ha akad otthon bionarancs, akkor annak reszelt héjával is bolondíthatunk a különleges ízen. Jó étvágyat, jó egészséget, és szép napot kívánok mindenkinek!